miért kezdtél el playfight-olni? Ez egy nagyon jó kérdés. Tulajdonképpen nem is tudtam, hogy mire jelentkezem, amikor elmentem egy playfight elvonulásra. Hát egy ilyen nagy veszteség után úgy voltam vele, hogy nyitott vagyok bármire, és egy kedves barátom meginvitált, aki amúgy végül nem is jött el velem. Úgyhogy teljesen az idegenben megérkeztem Olaszországba. Nagyon érdekes, mert még az első playfight elvonuláson, amin résztvevőként vettem részt, ott találkoztam ezzel először, hogy nagyon be voltam komorodva. És az, hogy önfeledtség, meg játék, meg öröm, meg vidámság, azok ilyen nagyon ilyen, tehát így távcsővel se lehetett nagyon így megtalálnom. Meg akkor épp egy ilyen nagyon komoly gyászfolyamaton mentem keresztül. És akkor ott volt egy ilyen beszélgetés, hogy hogyha nem vagy kapcsolatban a goblinoddal, akkor nem vagy kapcsolatban az életerőddel. És hogy így számomra ilyen iszonyatosan nagy erőfeszítés volt így megengedni, hogy ez a goblin egy picit így élegezzen, meg így életteret kapjon. Most már így egészen jól sikerül kierezgetni. Csak ugye ezt másokon is érzem amúgy, akik így először vannak, hogy így nagyon távolságtartó, nagyon zártak, nyilván mert egy új környezetben vannak, vagy talán tudják, hogy itt valamilyen szinten szembenézel magaddal, és ugye ez a saját magunkkal való szembenézés, ez az egyik, ami a legnehezebben megy az életünkben, hogy fejlődjünk. És így akarják is, de marhára tartanak tőle, és akkor távcsővel nézik. Ami számomra egy nagyon izgalmas felfedezés volt hogy az utóbbi években, hogy a játék mint szakralitás, és ez olyan szempontból, hogy a játékot önmagáért csináljuk, nem pedig azért, hogy most valami kurva hasznosat eljöttünk ide tenni. Persze általában, hogyha mondjuk a tudatos ember, aki önmagán dolgozik, és mondjuk szeret eredményeket elérni, akkor eljön, hogy én most egy nagyot dolgozom magamon, és ez egy titokban meg is történik. De hogy szerintem nagyon kell rekalibrálni azt, hogy olyan tevékenység, amit csak a tevékenység önmagáért végzünk. És mondjuk lehet, hogy nem mindenkinek van ezzel a problémája, de mondjuk én, mint maximalista, teljesítménykényszeres, nekem ez így olyan volt, mint egy ilyen kis falatgyógyszer, hogy... Akikből nagyon kevés van a manapság, ugye tudjuk. Kisebbség. Tehát a playfight az nem csak egy bodywork eszköz, amit mondjuk az ember egy héten, ha tart egy sessiont, akkor használ, hanem ez egy kommunikációs és felelősségvállalási stílus és életstílus is szerintem, hogyha így az ember belehelyezkedik ebbe. És én ott valami olyan kincset találtam így a playfight közösségnek is az erejében, illetve abban, hogy tényleg először így megengedni magamnak, hogy játszani, önfeledten megnyilvánulni. És annak az izgalma is, hogy mondjuk, hogyha kivel állok ki mit vált ki belőlem. És számomra ez egy ilyen teljesen perspektívaváltás volt, hogy egyszerre tartom a határaimat, felelősséget vállalok magamért, és mindenki ugyanebben van, és így tudunk kapcsolódni. Ez számomra ilyen mágikus volt, és belegondoltam, hogy most hazajövök, és itthon ilyen nincsen, abba így belebetegedem. Miután így az ember ezt egyszer megtapasztalja, úgyhogy ott maradtam, és akkor ezért kezdtem el kitanulni. De igazából nekem az Intentional Playfight volt az, ami így azt mondtam, hogy igen, ez kell nekem. És ezen belül is a saját folyamatom, mert annyira erős az, hogy a kör megtart, valaki vállalja azt, hogy belehelyezkedik és felvesz egy olyan szerepet, ami általában legtöbbször nagyon kényelmetlen, és mégis végigmegyünk azon a folyamaton, hogy megtestesíti az ember elakadását, és tényleg annak a fizikai megélése, hogy találkoztam ezzel face-to-face, és meghaladtam, és interakcióba léptem. Ennek van egy akkora ereje, hogy én úgy voltam, hogy nekem ezt csinálni kell. És saját félelmeddel néztél szembe? Félelmemmel is, illetve ugye az én folyamatomban egy képként testesítettük meg éppen az adott témámat. És annyira erős volt, hogy így, amit általában az ember tud egy picit így maga elől is rejtegetni, hogy pontosan mi a baja, vagy mi az elakadása, ott egy személyként, egy megtestesülésként ott van előtted, és ezzel kezdeni kell valamit, és elfogadni nem lehet, és nem is érdemes, hogy ennek egy akkora
ereje van, hogy tényleg egy másfél órás folyamat alatt hatalmas dolgokat le tud tenni az ember. És nekem ez még így azért volt nagyon fontos, mert én is rengeteg intellektuális terápián is részt vettem, és foglalkoztam bele, de hogy nagyon sokszor azt éreztem, hogy ugyanazokat a köröket futom. És így, hogy a fizikai testemmel szembenéztem ezzel az akadályjal, ez egy ilyen iszonyatosan transformatív élmény volt nekem. És ez volt a más a korábbi élményekhez képest, hogy itt fizikai testet öltött a másikban a te elakadásod, amivel szembe tudtál nézni, fizikailag is előtted állt valami, amivel dolgoznod kellett, és nem csak mentális síkon történt a gyógyulás, hanem mind a kettő, fizikai és mentális síkon is. És úgy érzed, hogy ez hatékonyabb volt? Abszolút hatékonyabb volt, főleg mert tehát interakcióba kell lépni, és nagyon érdekes dolgok kijönnek, és leginkább, és nagyon sokszor az is, hogy az ember olyan ilyen belső ellenségképeket tud gyártani, akár saját önrészeivel szemben is, és hogy nem feltétlenül ez a funkciója. És hogyha nem lépek vele interakcióba, ha nem próbálom megismerni, akkor nincsen lehetőségem a változtatásra. És vannak dolgok, amiket egy székben ülve, intellektuálisan átgondolva nem lehet megváltoztatni, hanem abban az adott pillanatban megtörténik egy váltás. És neked amúgy mi volt az, ami a facilitátori útra indítált? Az első tapasztalás után annyira jól érintett meg engem, hogy azt mondtam, hogy én ezt hetente szeretnék egy ilyen körben részt venni, és megnézni, hogy úgy akár egy év alatt hova fejlődök én, hova fejlődik a személyiségem azon része, ami gyerekkorban akadt még el, akár a parentifikáltság miatt, a túlzott felelősségvállalás miatt, a gyerekkorban elvesztett vagy meg nem élt játékosság miatt, amit itt könnyedén meg tudtam élni. Gyakorlatilag azonnal éreztem a gyógyító és a megtartó erejét ennek az egésznek. Tényleg olyan volt, mintha visszacsöppentem volna egy önfelett gyerekkorba, amikor a szüleimmel játszok, és nincs ítélkezés, nincs verseny, nem az egóról szól, nem a teljesítményről szól, hanem egyszerűen a puszta, örömteli, oldott, biztonságos létezés élményét adta meg nekem. Bár érdekes volt megtapasztalni, hogy kellett egy pár kör ahhoz, hogy ezt a teljesítményt és ego nyomást, ezt ledobjam magamról, mert úgy érzem, hogy főleg a manapság a férfiak többsége túl sok szorongással a vállukon küzdenek folyamatosan egy teljesítménykényszer alatt, és az idegrendszerünk, de amúgy a hölgyek nagy részénél is szerintem ez így van, hogy folyamatosan az idegrendszer egy üs vagy fuss állapotban van. És főleg, hogyha mondjuk felnőtt, fiatal felnőtt, esetleg vállalkozói létben élünk, akkor ez a nyomás, ez éjjel-nappal ott van, és ez az idegrendszeri működés, ez éjjel-nappal ott van, és ebben nemhogy gyógyulni nem lehet, de szinten tartani sem lehet a lelki egészségünket, meg a testit sem. És miután ráébredtem, hogy a Playfight egy olyan megtartó kört biztosít, ahol önfeledten lehet játszani, kapcsolódni magamhoz és másokhoz, akkor rögtön megéreztem, hogy ebben lehet gyógyulni. Tehát, hogy a fizikai mozgás által indukált interakció, a Playfight-nak a keretei, a szabályai, a nagyon egyszerű, nagyon tiszta szabályai megadják azt a közeget, ahova lehet jönni rekreációs tevékenységet végezni, vagy gyógyulni, vagy egyszerűen csak tényleg, hogyha valaki nagyon magányos, ez is manapság egy nagyon nagy probléma a magány. Nagyon sokan vagyunk nagyon kis helyen a városokban, nagyon sok ember nagyon magányos mégis, és nem tanítottak meg minket szerintem jól kapcsolódni. Tehát mi vagyunk talán az első olyan generáció, aki már tudatosan tudja kezelni a saját sérüléseit annyira, hogy egyről kettőre jusson. Mert megvannak már az eszközeink, megvan a tér hozzá, megvan a technológia hozzá. Úgyhogy ezzel élni kell. És igen, ezért kezdtem el a facilitátori tréninget, hogy én is részese lehessek annak a kis csodának, amit ez az egész tud nyújtani. Nem sokára lesz egy 3 napos Playfight elvonulás. Mit várhatunk? Igazából
elég sok emberen tapasztaltam így a környezetemben, hogy most mindenki egy hatalmas váltásban van így a magánéletében is, de hogy van egyfajta ilyen átalakító nyomásérzet így a környezetemben, meg rajtam is. Én személyesen nagyon vágytam rá, hogy tényleg ebben a megtartó közösségben együtt töltsünk 3 napot úgy, hogy mindenki egy picit így megérkezik abba, ami valójában ő. Nagyon könnyen elfelejtjük, hogy amúgy kik is vagyunk valójában, és hogy minden belső erőforrásunk, ami amúgy az életünk tudatos irányításához szükséges, az amúgy bennünk van. És nekem is így személyesen hiányzott ez a tér, hogy tényleg 3 napot úgy együtt töltsünk egy olyan közösségben, ami a Playfight-nak a kommunikációs stílusára is épül, és erre a megtartó erejére. És hogy tényleg legyen ez a 3 nap olyan, hogy ne azért jöjjünk, hogy teljesíteni kell, hogy meg akarom változtatni magam, mert nagyon sokszor tapasztalom így az ilyen tudatos közösségekben, hogy valami biztos, hogy nem jó velem, meg kell változtatni magam, és akkor mondjuk most elmegyek ide, meg oda, és akkor biztos, hogy ez úgy megváltoztatja az életem és engem. És hogy egyre inkább azt tapasztalom, hogy nem erről van szó, hogy valaki mássá kell válnom, hanem sokkal inkább azzá kell válnom, ami eleve vagyok, csak amihez mondjuk nincsen hozzáférésem így a mindennapi élet rohanása során, akár munka, akár család, tehát, hogy nagyon kevés lehetősége van annak szerintem így a városban lakó modern embernek, hogy tényleg úgy önmagában marinálódjon és időt töltsön aként, mint ami ő valójában. És hogy én tényleg hiszek abban, hogy van mindenkiben egy olyan belső rész, aki nem sérült, aki nem tehetetlen, aki nem életképtelen, aki nem erőtlen, csak ugye ezek a rétegek annyira ránk rakódtak, és ezek a viselkedés minták beleették magukat az életünkbe. És a Playfight egy hihetetlen eszköz arra, hogy ezeket lehámozzuk. És mindamellett, hogy például aki nyitott körre szokott járni, ezt a fajta játékos megközelítést is hozzuk, azért ennek nagyon az is a célja, hogy tényleg az ember bekapcsolódjon azokba a belső erőforrásaiba, amire szüksége van ahhoz, hogy ez ne az élet elszenvedője legyen, hanem co-kreátora legyen a saját életének. És itt például gondolok arra is, hogy ugye fogunk archetípusokkal is dolgozni. És hogy mindenkiben laknak ezek az archetípusok, csak elő kell őket csalogatni, és meg kell őket idézni egy picit, mint amit mi is most itt csináltunk éppen a Goblin archetípusával. És hogy én azért várom nagyon ezt, amikor az ember így rájön, hogy nem áldozat és nem képtelen, hanem ott van egy eleve benne lakozó bölcsesség, amit mondjuk olyan eszközökkel, mint a Playfight és az archetipikus Playfight elő lehet csalogatni. Például, hogyha valaki az áldozat szerepével akar egy bizonyos transformációt elérni, akkor mondjuk kiáll egy zsarnok ellen, és mondjuk meg tudja élni, hogy milyen érzés átváltani a saját harcosom archetípusába, aki megtartja a határokat, és nem mások ellen cselekszik, hanem magáért például. És akkor ezeket a folyamatokat szeretnénk egy izzasztó kunyhó szertartással is megtámogatni, ahol ugye ez a második napon fog történni, az archetipikus Playfight után lehetőségünk lesz mindent az izzasztó kunyhóban elengedni, ami már nem szolgál. Annak a tudatában, hogy meg tudjuk idézni magunkban azokat az erőket, azokat a saját erőinket, amik azon az úton vezetnek minket, amit mi választunk, és nem pedig amit elszenvedünk, vagy amit a környezet nyomására magunkra vállalunk, akár szeretetből, akár félelemből. Én ezért várom nagyon ezt az elvonulást, és a közösségi élményért, tehát hogy annyira fantasztikus emberek jönnek el ebbe a körbe, mert van valamilyen nyitottság, amit így szinte nélkülözhetetlen, hogy mondjuk valaki nincsen arra, hogy eljön. Magunkként lenni, magunkért és egymásért. Nézzünk egy embert, aki városban él, fiatal felnőtt, 20-as, 30-as éveiben van, nagyon szeretne kibontakozni, tele van traumákkal, amikről esetleg nem is tud, de van egy folyamatos szorongás érzete. Nem annyira szeret közösségbe menni, mert inkább csak bántást kapott az életében ezektől, de mégis annyira szenved már, hogy szeretne oldódni, és keresi ennek az útját, és mondjuk ennek a Playfight-nek a felhívása mondjuk megfogja őt. Egy ilyen ember eljön, ő mind mehet át egy ilyen 3 napon. Talán az első és a legfontosabb, hogy kap egy biztonságérzetet és egy önbizalmat.
de ez nem feltétlenül az egy ilyen ki, ha nem én önbizalom, hanem egy bizonyosságot, hogy tudom irányítani magamat és az életemet. Mindemellett életöröm. Szerintem nagyon sokan alábecsülik, hogy mennyire fontos az életörömnek a gyakorlása. Tehát egy felszabadult, megtartó közösségben, ahol van tér arra, hogy az embernek az érzelmei kijöjjenek, hogy jól érezze magát. Ahol nincs ítélkezés fölötte. Ítélkezés, igen. Van egy biztonságos tér, ahol fel vagy hatalmazva arra, hogy úgy legyél jelen, ahogy vagy. Lehet szarkedved, érezheted nagyon jól magad, lehet, hogy valamin keresztül mész, és van egy tér, ami mindezt meg tudja tartani, és be tudja fogadni. És nem kell valamilyenre políroznia magát az embernek, hogy közösségbe lehessen. Szerintem ez már egy iszonyatosan gyógyító aspektus. És akkor utána következik a további lépés az, hogy játék, interakció, életked, vagy felfedezni, hogy mikor voltam utoljára önfeledten önmagam, és mikor engedtem meg, hogy ezt mások lássák, sőt, még véletlenül akár másokkal együtt történjen ez a folyamat. Tehát egyfajta olyan jellegű kapcsolódás önmagammal és a másik emberekkel egy olyan térben, ahol nem kell megfelelni, ahol nem kell bizonyos ideákat teljesíteni, hogy most én itt így kell jelen lennem, vagy jelen lehessek, ilyen meg olyan feltételek között. Ugye ez az elvonulás egy meghívás azoknak az embereknek, akik szeretnének az irányító székébe ülni az életüknek, és nem kontroll szempontból, hanem hogy igenis meg tudja élni azt, hogy van választása, és nem az élet áldozata. És legbelül érzi és tudja, hogy nem az a természetes, hogy az élet dögdösi oda-vissza, és hogy a körülményeinek az áldozata, úgymond. Mik azok az archetípusok, és hogyan dolgozunk velük a Playfight-ban? Ugye a Playfight-ban a 4 alapérzelemhez fűződő archetípusokkal dolgozunk. Ugye mi is a 4 alapérzelem? Harag, szorongás, szomorúság és öröm. Mindegyik archetípusnak 2 arca van. Hogyha például a haragot vesszük, akkor van a zsarnok, és van a harcos. Ugye a zsarnok az, aki visszaél a hatalmával, aki elnyomja a másikat, kontrollmániás, irányít. A harcos pedig az, aki nem a másik ellen használja az erejét, hanem önmagáért, vagy akár azokért, akiket szeret. Aki nem egy kifelé irányuló erőszakot végez, hanem egy megtartást, egy itt és innen ne továbbat. És ő például nagyon hasznos a határaink meghúzásánál. És ugye mindegyik ilyen alapérzelemnek megvan a 2 arca. És hogyha például, ha maradunk a harcosnál, hogyha mondjuk az ember felfedezi magában, hogy nekem a kontroll nagyon sok helyen mondjuk keresztbe tesz az életemnek, és nem is tudatosan használom. Milyen olyan kilépési vagy meglépési módok vannak számomra, hogy ezt ne saját magam megítélésére használjam, hanem át tudjam fordítani egy magasabb oktávba, egy harcosba. Hogyan tudom az erőmet úgy irányítani, hogy az engem és a környezetemet szolgálja. És ugyanezen szemlélet mentén vesszük át a többi archetípusnak a 2 végletét, ami támogat, vagy ami pusztít minket, vagy a környezetünket. És akkor lehet csatlakozni hozzájuk, hogy felfedezhetjük, hogy a mi létünk az melyikben működött eddig, vagy melyikben működik, és ezáltal rájövünk, hogy miért akadunk el ott, ahol elakadunk, és a Playfight-nak a fizikai terében, abban a biztonságos körben pedig tudunk játszani azzal, hogy átlépünk tudatosan egy másik archetípusba. Mi van, hogyha én most egy olyanként mozgok, olyanként nézek szembe a másikkal, és ezáltal önmagammal, és akkor ki lehet tapasztalni, hogy melyik az, ami gyógyító útra tud engem irányítani, vagy gyógyító hatással van rám, és melyikben akarok igazából lenni, és melyik az, amiben öntudatlanul vagyok. Igen, ezt nagyon szépen összefoglaltad. Illetve még egy fontos gondolat ide, hogy ugye itt a Playfight során lehetőséget adunk arra, hogy az összes archetípussal megismerkedjünk, ítéletek nélkül, mert hogyha nem vagyunk hajlandóak belelépni, akkor nem fogjuk észrevenni, hogy akár a mindennapi életben most én aként működöm. És fontos, hogy ne csak a pozitív archetípusokat emeljük ki, hanem ismerjük meg a saját skálánkat egy biztonságos térben. Egy kérdésem így feléd is lenne, hogy neked így mi van benned így az elvonulással kapcsolatban? Én nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen közösség jön össze,
milyen emberekből fog állni, és hogy honnan, hova jutunk el benne. És nagyon várom azoknak a köröknek a önfelett megélését, amiben eddig is részem volt, és az a csodálatos benne, hogy hiába a szabályok ugyanazok, de maga a megélés mindig tök más, mert teljesen más emberek vannak jelen, és nagyon jó érzés ilyen sokszínűen kapcsolódni másokhoz, és tök jó érzés mindig megtapasztalni, hogy magammalhoz hogyan kapcsolódom, miközben különböző emberekkel játszom egy azonos térben. Ezek olyan intenzív és jó érzések, amiket nem tapasztal meg az ember így önmagában a mai létezésben, aminek a Playfight egy zseniális keretet ad. Akár facilitátorként, akár résztvevőként vagyunk jelen, mindig nagyon sokat tanulunk, és mindig nagyon jól lehet érezni magunkat. És egy kicsit így belazulni, elengedni, élvezni azt, hogy csak úgy vagyok, és hogy az élet az jó, és hogy nagyon sok mindenért érdemes élni. A 3 napos elvonulás pedig Budapesttől 1 órányi autóútra, Tábor falván a Tündértanyán lesz, június 16-tól 18-ig, ahova várunk mindenkit szeretettel. Akkor találkozunk a Tündértanyán. Playfight! Itt is kap, aki eljön. Nem baj. Váratlanul ért. Mm-hmm.